Második rész. Tom egy kerítéshez ér. A kerítés hosszú és fehér. Nem akar festeni. Inkább játszana. Leül egy kicsit. Gondolkodik, mit csináljon. Van egy ötlete. Mosolyog magában. A terve lassan megszületik. Egy fiú odajön Tomhoz. Nézi a kerítést. Tom nyugodt marad. Úgy tesz, mintha a festés jó lenne. A fiú érdeklődik. Tom beszél neki róla. A festés hirtelen érdekes lesz. A fiú segíteni akar. Tom elégedett. Most már többen vannak ott. A fiúk festenek. Tom figyel. Néha tanácsot ad. Nem dolgozik sokat. A kerítés egyre szebb lesz. Tom boldog. A terve működik. Jó nap ez számára. A folytatás következik. Második rész. Tom egy kerítéshez ér. A kerítés hosszú és fehér. Nem akar festeni. Inkább játszana. Leül egy kicsit. Gondolkodik, mit csináljon. Van egy ötlete. Mosolyog magában. A terve lassan megszületik. Egy fiú odajön Tomhoz. Nézi a kerítést. Tom nyugodt marad. Úgy tesz, mintha a festés jó lenne. A fiú érdeklődik. Tom beszél neki róla. A festés hirtelen érdekes lesz. A fiú segíteni akar. Tom elégedett. Most már többen vannak ott. A fiúk festenek. Tom figyel. Néha tanácsot ad. Nem dolgozik sokat. A kerítés egyre szebb lesz. Tom boldog. A terve működik. Jó nap ez számára. A folytatás következik.